Hogy mondtad? Vágjátok, oszik a vízbe a túljásó, ez a kis túljás? Átmondtam. Mutasd meg az anyának. De nincs itt a Dóriára. Hát de legyen neki meglepetés, majd jön. Vágjátok a vízet, utolsó a túljásó. Igen. Pucika érik, kicsicsó, érik a kalá. Bátyuska, megfásult. Én látom, szika, minden pecsétiszik. Simogasd meg. Lassan, de ne ess. Megnéztem, hogy mi van benne. És mi van benne? Csúlyás. Muti. Utána bátyuska, itt van a kezemben. Jaj, ez műtojás? Igen, műtojás. Ugye? Igen. Megmondtátok még egyszer. Ugyanis műtojás, tehát törekságra való. Mű, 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 mű. Hú, így tudsz vele játszani? Megmutassam még egyszer? Igen, mutasd. Oké. Csak eltett, robert, igen. Ugyanis az műtőjét elnyílja. Igen. Jó. Te és a cicád, az mit csinál? Ott